Jó napot kívánok, Juliska néni! Adjon a jóisten, kerüljön már bejebb, rettentő húzott van! Jöjjön befelem, a kutya is begyűl! A rádiótól vagyok. Mi a rosszabbat, tudnak annyit mondani rajtad, azért adtam, hogy cseréljenek elemet. Már 3 hete okot van. De én a magyar rádiótól vagyok. Hát ez se orosz rádió volt, várja ki a nehézség. Videó tom-tom volt benne 2 elem, elkajtó bojtált az uram, nem tudom. Juliska néni, drága, én a budapesti magyar rádiótól vagyok, és én vagyok. Értesse, jó Isten, budapesti magyar rádió. Melyikből van a kalipszós búvan, vagy a danubiuszos, vagy melyikből van? Én vagyok a Béla. Jaj, de megfiatalodott. Mellik a Börtök Béla. Nem a Bartók, a másik Béla. Jaj, a szakállas volt a Kodein Zoltán, azt ismertem. Juliska néni, én a gyűjtés miatt vagyok, a gyűjtés miatt. A gyűjtés miatt van? Hát akkor nem utogasson, üljön le a kemence patkára, azt vegye elő a műszerjét. Öreg apám mesélte, valamikor ott ül Dózsa György is. Meg is égették. Úgy megégették, mint a szódás a vargát. Lova. Hát úgy hitták a lovát varga. A papagájot meg bodrinak. Ez egy ilyen család volt. Drága Demeter bácsi, én tulajdonképpen a Patkó Bandi miatt jöttem. Tudnának-e énekelni valami betyárnót? Jaj, tudnék én, hagyja már az embert, a szélütött az hakabóka. Én tudok egy nagyon... A szép nóta. Halljuk, Juliska. Ösmerem a melódiát. Halljuk. A vén Európa. A büszke nőt. Köszönjük. Elhiszen kifele, mert ha magára rántok, még 3-4 szoknyát szebbe tudok énekelni. Juliska, nem ilyenre gondoltuk, hanem... Elszígyelte magát, elveresedett a feje. Hát nem maga előtt öltözök, hát jó ember. Régi betyárdalokra gondoltam, a Patkó Bandiról, Juliska néni. Na, kelljemen fán vénember, nézze oda, ott heverészik egész nap a kem. Hát, én felkelnék, én csak rajtam ül a reporter. Bocsánat. Támadjon már fel rólam, jó ember. Ne tessék haragudni, drága Demeter bácsi. Egyébként honnan, vagy hogyan kapta a nevét Demeter bácsi? Hogy? Bal kézzel egy lakodalomba. Ezt hogy értsem? Nézeteltérítésem volt egy emberre, azt akkor én azt bal kézzel megüttem. Akkor faragták ezt a rímmet, meg a fejfáját. Demeter, pofon után, Demeter. Hát így volt. Hát a lakodalomról jut eszembe, tudná nekünk mondani valami régi szép betyáros mondást? Azt a betyár hétszentségét a világon! Demeter a betyár mindenség, itt már olyatok van! Demeter bácsi, a patkó bandiról mondja nekünk egy ilyen betyáros. Haj, azt nagyot! Rózsa Sándor paripája vagyok, én a zsebembe kocka cukrot hordok, én. Hagyjam, másikot mondok. Mikor Rózsa Sándor, ha felül a hátára. Hátára. A hátára. Kinek a hát? Hát a hátára, rossz se tudja. Így van a nóta. Összevonja a szemöldökit magára. Összevonja? Úgy, mint Bónár Gyurka teljesét. Összevonja. Demeter bácsi, az Isten szerelmére kérem, mikor inkább... Mikor Rózsa Sándor felugrott a toronyba. Drága Demeter bácsi, most a Patkó Bandiról, ha lehetne inkább valami... Hagyja már a vénembert, már nem teljesen normális az. Én tudok egyet? Azt ott, mink a dörzsölőbe énekeltük. Jány voltam. Hallgass. Nem volt olyan régen, na? De annál régebben volt. Rózsa Sándor 3 zsebit kutassa, Zsandár Pisti tömlött sajtót mutassa, de a Rózsa Sándor beesett a hodályba, és az édesanyám még dagadt a bal lába. Drága, Juliska néni.
Drága Juliska néni, mi a patkó bandiról szeretnénk, ez nagyon szép volt, de patkó bandiról lett. No, én mondok egyet, a vénaszom már reggel beolajozta magát, azt gondolom. Én egyre emlékezek, aztot az én öregapám énekelte, de csak egy alkalomkor évente. Mikor a szamár csikót körmölte. Halljuk. Igen, szomorú volt, de nagyon forsiftos volt. Halljuk végre, halljuk akkor. Az egy valóságos egy nóta volt. Én akkor a rádión keresztül üzenek az én komámnak Balmazújvárosba. Hallgass meg ezt, Lacikám, mert igen szép fiatalságunkra emlékezelte vissza. A budai gőzfürdőbe Ruzsa Sándor még fogott egy katonát. No de, van egy másik is, azt még régebben tanultam a Levente oktatomtól. Az egy derék, egy egyenes, jellemes ember volt. Ruzsa Sándor 9 macskát kölykedzett. Vagy ott volt egy másik. Ruzsa Sándor megaludt a köcsögbe. Demeter bácsi. Volt egy újabb verziója ennek, azt a gyűjtők, azt is a gyűjtők hozták, annak elénekel. Ruzsa Sándor beszorult a zetorba. Demeter bácsi, telik befalasz a logja, cseréje kifele már. Demeter bácsi, mondok valamit. Na mondj. Hagyjuk most a Ruzsa Sándort, hagyjuk most a Patkó Bandit, inkább valami nagyon szép, régi, igaz, népi bölcseletet, valami tanulságosat. Tudnál nekünk? Hát segítsen, kezdj el maga, azt én meg ma folytatom. Na jó, hát valami nagyon szépet, mondjuk így szólna, hogy na akkor Patkó Bandiról most itt van, azt mondja, azt. Az összeset tudom. Azt mondja, Patkó, na figyeljen akkor rám, Patkó Bandi fényes nappal. Emlékezek erre. Na megvan. Rózsa Sándor bejakadt az ostorba. Rózsa Sándor bejakadt az ostorba. Ezt hallottuk már, drága Demeter bácsi, akkor most tényleg hagyjuk, akkor ne legyen se Patkó, se Rózsa. Szír az édesanyám, elveszett a kabátja. Demeter bácsi, mondok valamit magának. Egy népi... Egy népi megfigyelés, egy népi bölcselet, valami ilyesmiről szeretnék hallani. Van-e ilyen szép dala, amiben ilyesmi esetleg föl lehetne lelni? Olyat mondok, kiegyenesedik az orsaja. Na. Eztet meg Vasáros neménybe küldöm gyermekkori cimborámnak, Kalapos Palkónak. Palkó, figyelj, azt emlékezel a múlt ifjúságra. Be van kapcsolva? Be van. Erigyen el onnan tőle, mert lezárja. Egy olyat mondok, amit még az öreg apám se tudott. Halljuk, de... Bölgött a tehén, megmondta, milyen idő lesz. Elesett a kecske, azt is megmondta, mennyi lesz az adója. Én másikat mondok. Olyan népi igazság van benne, elalszik a lámpája. Nem baj, csak halljuk végre már, drága Demeter bácsi. De mikor elindul a vonat, az állomás még ott marad.